A titokzatos idegen. Mit iszol? Tekilát. Citrom nem kell. Sem só. Már is adom. Nem láttam olyat, aki így lehúz egy tekilát és Bibliát olvas. Ennek a városnak pontosan ilyen gyógyír kell. Ugye érti, mire gondolok? Érted már, te mocsok? Két rugóval jössz! Pirítod a lóvét, vagy kicsinállak? Kis Gani! Faszfej! Velünk akarsz baszakodni, te kis köcsög! Kopj le, haver! Ne üss bele az orrod! Húzz el, kis haver, különben téged is kicsinállak! Hé, Szeszi! Húzz haza! Végre megkapták!
Húzzunk el itt, kussolj és Ezért még megfizet. még visszajövünk. Hé, uram! Köszönöm. Billy vagyok. Merre van a temető? Végig az úton. Át a hídon. Onnan már látni. A kalapomat megkaphatnám? Fogadja részvétem. Felolvasnék néhány szót drága testvérem sírjánál. Sámuel könyvéből. Az Úr adja a halált és az életet. Letaszít az alvilágba, és felhoz onnan. Az Úr tesz szegényé és gazdaggá, megaláz és fölemel, fölsegíti a porból a gyöngét, és kivezeti a szennyből a szegényt. Díszhelyet jelöl ki nekik. A fejedelmek mellett ad nekik helyet. Ámen. Szegény fiú, még olyan fiatal volt. Még egy kis. Szegény Nancy. Elnézést. A Bibliából olvasott.
Igazán kedvesentől. Kösz. Volna egy perce? Bemutatnám a családnak. Ő Fehér Szarvas, az apám. Ő pedig a fiam, Junior. És a lányom, Kajova. JJ-t mindenki szerette. Maguk együtt szolgáltak? Mondhatjuk így is. Az egységében volt? Nem láttam a képeken. Azt mondják, folyóba fulladt. Na persze. Gyertek, srácok, burkolunk valamit. Jó, is nagyon kajás vagyok. A kalapod. Szép kis motor áll odakint. Csak nem a magáé. Még nem találkoztunk. John Reno. Örvendek. Maga JJ barátja? Jó ember volt, szerettük. Sokáig marad itt? Talán. Talán. Hallottam a kis kalandjáról a városban. Egy drogosnak? Annak akar segíteni? Szívére ne vegye, de az idejét vesztegeti. És nem is az ön ügye. Egyébként, ha kell valami, csak szóljon nekem. Szóval azt mondja, éjszakról jött? Kisfiam, téged kérdeztek. Béke, testvérem. Ez a gyász ideje, és nem a háborúé. Murphy, ne itt. Szállj le rólam, és nem mer többé hozzám érni. Nyugi, édes, nem akarlak bántani. A város legszebb lánya, és visszautasít. Ehhez mit szólsz, Murphy? Épp úgy letört JJ halála, mint téged. A barátom volt. Egy valamit azért jó, ha tudsz. Csúnya dolgok történnek azokkal, akik más dolgába ütik az orrukat. Ugye értesz? Megyünk. Valamikor ugorj be hozzám. Hello! Mit tehetek önért? Kivennék egy szobát. Hát jó, lássuk csak. A szálloda pang az ürességtől, úgyhogy azt hiszem, lesz még szabad szoba. Sokáig marad? Mennyi egy hétre? Egy hétre számoljunk, egy napra 50 dolcsi, ha egy hétre kiveszi, egy éjszakát ingyen kap. 300 dolcsi, hogy hangzik? Nyilván a temetésre jött. JJ jó ember volt. És remek ács. Ha volt egy kis ideje, ő segített nekem a javításokban. 201-es. Ha bármi kell, csak csöngessen. Úgy lesz. Az ő motorja? Az ki van zárva. De, ez az övé. A rohadt görény. Velem nem baszakodhat.
Mondtam, hogy bejöhetsz? A hotelban van. Szóval a hotelban. Kápráztass el egy helyzetértékeléssel. Mi lehet? ATF ügynök? Vagy FBI-os? Nehéz volna megmondani. Az emberek szerint ártalmatlan fickó. Csak Bibliát olvas, meg tekilát iszik. Olyan magának való. Értem. Főnök. Meglepett minket. Mázlia volt. Többet nem fordul elő. Azt melegen ajánlom is. Tehát mostantól megy a biznisz, ahogy régen rendesen. Itt a nagy rezervátumban. Igen, főnök. Rendesen, ahogy eddig. Csak tartsátok szemmel a titokzatos idegent. Hogy kit? A motorost a Bibliával, te húgyagyú, nem figyelsz? Állíts rá pár embert. Főleg ma este. Ne legyen semmi gáz az új szállítmánnyal, nehogy már azt higgyék ezek a beszarik, hogy ezután majd pattoghatnak. Érthető? Igen, főnök. Murphy? Murphy? Igenis, főnök. Helyes. Gyere, Réno! Mutasd meg, milyen tökös káboly vagy a nyergemben. Itt vagyok, édes, betörlek, mint egy tüzes kancát. Sejmes vagy, épp vagy szeretem. Mint egy hamvas barack. Hallom, JJ barátja volt. Igen, így van. Szívbe markoló. A temetésnek vége. Meghalt, eltemettük. Akkor meg mit keres még mindig itt? Magán tartom a szemem. Ne feledje. Kerülj a balhét. Szegény drága kis madaram. Fáj, dühös vagy magányos, és vergődsz. Nem vízbe fulladt. JJ tudott valamit Rénóról. Ó, édesem. Tudom, milyen közel álltál JJ-hez. Apád helyett apád volt. De most a családodra kell gondolnod. Vigyáznunk kell. Réno ebben a városban azt tehet, amit csak akar. Nem vízbe fulladt. JJ miatt vagy szomorú? Szerinted tényleg Réno ölte meg? Az nagy gáz. Én ezt már nem bírom tovább. De Kiowa, ha amiatt tölték meg, amire készülünk, velünk mi lesz? Igaza volt. Sajnos a törzsi tanács többi tagja Réno oldalán áll. Ez a nagy gáz. Tudom, mi történt. JJ-nek igaza volt.
A nagy tanács most összeül. Jöjjetek be. Örülök, hogy itt vagy. De, szia! Öreg harcos, hogy vagy? Mi újság? Szia! Szavasz, öregem! Anuna Ahajc. Üdv mindenkinek. A törzsi tanácsot ezennel megnyitom. Végre döntést hozhatunk 2 javaslatról, amit a múlt hónapban adtak be. Én elnapoltam volna a tanácsot. JJ miatt. Mind szerettük. Tanácsunk egyik tiszteletre méltó tagja volt. De Lance főnök helyettes azt javasolta, vitassuk meg mindkét ajánlatot. A törzsi tanács alaposan mérlegelte mindkét ajánlat előnyeit és hátrányait. Lance építő cége kaszinót építene a törzs pénzéből. Nekünk a törzs földjén. A kaszinó sok új állást teremtene és bevételt hozna népünknek. Ugyanakkor nagyon aggaszt a kaszinóval járó sok negatív hatás. Másrészről van ajánlatunk online szerencsejátékra is. Az ajánlatot JJ nyújtotta be, testvére Nancy és a családja. Ez a projekt képzett munkaerőt kíván. Képzést nyújt törzsünknek. Sok előnnyel jár, nagy nyereséggel, negatív hatások nélkül. Én ezt a javaslatot támogatom a tanácsban. Mint azt tudjátok, az én szavam a döntő. Dan, gondoljuk végig megint. Túl sok pénz forog kockán. Ez nem játék. A törzs pénze forog kockán. Sajnálom. A döntésem végleges. Ez nevetséges. Azt tudom. Ne aggódj, elintézem. Na, hogy tetszik itt mi nálunk? Nem rossz. Nézd, nem kellene ezt mondanom. Nem úgy fest, mint egy vadmotoros. Miből szűrte le? Először is mókás olvasó szemüvege van. A Bibliát bújja, és tekilát iszik. Na meg ahogy az emberekkel bánik. Hallottam a reggeli esetről. Igazán rendes, hogy kiállt a kölyökért. Nem akarok tolakodó lenni, de... Hát ne legyen. Hé, haver, gyere ide. Hallom, még mindig itt vagy. Én csak azt akarom, hogy tudd. A fickók, akiket szétvertél, Rénónak dolgoznak. Ővé az egész város. Mindenki retteg tőle, ismered az ilyet? Rénónak? Igen, haver. Ezek nem viccelnek. Valakit vízbe folytattak, ha érted, mire gondolok. Pontosan értem, mire. Kérsz egy kávét? Nem. Na ki vele, mi nyomja a szíved? Mindenki kedvenc polgára. Rénó. Valamit tennünk kell ellene. Az nem olyan könnyű. Legutóbb, mikor nyomozást indítottam ellene, leállítottak. Méghozzá egy bíró. JJ halála nem baleset volt.
Nancy. Mindenkinek hiányzik JJ. Bárhogy vádolod is Rénót, az nem hozza őt vissza. Csak még több gondot okozol vele magadnak. Ne csináld, sheriff. Légy nagyon óvatos. Ne állj Rénó útjába. Mert nagyon veszélyes ember. Az ajtó nyitva áll. És legyen szép napod, Nancy. Ennyi? Ennyi. Mikor gyerek voltam, a kormány elvett anyámtól és apámtól, és egy bentlakásos iskolába raktak. Levágták a hajamat, mert hosszú hajam volt. Nem beszélhettem a nyelvemen, mert ha mégis, megvertek. A generációmból sokan ezért nem beszélik már nyelvünket. Módszeresen kiverték belőlünk. Azt a sast nézem fenn az égen. Osztozol a sorsában. Szabadon szárnyaltok, magasan feletünk, a szelek szárnyán, és mi félünk titeket. A mi kultúránkban a 4 egy szent szám, hiszen minden 4-esével nő. A magok, az ágak, a gyümölcs és a levelek. Mikor a Teremtőhöz imádkozunk, 4 irányba fordulunk. A 4 szél is 4 irányból jön. A 4 tehát szent szám a számunkra. Ne aggódj emiatt, a mama majd elintézi. Bejössz? Inkább itt megvárlak. Menj már az útból, szabad lesz. Jó napot. Csak ezt kérem. Aznap, amikor JJ megfulladt. Előtte itt járt, nem? És akkor? Csak kérdeztem. Hát jó. Bejött. És vett egy karton sört. De a sheriffnek már mindent elmondtam. Azt állítják, hogy részeg volt. Hallottam. Tudja, hogy nem is ivott. Akkor kinek vette a sört? Rénónak? Mert Rénó sörözik. Rénó vele volt aznap. Nincs időm erre. Szégyelje magát. Fizetni ki fog? Fiam, ha velem beszélsz, válogasd meg a szavaidat. Világos voltam? Szép napot, kis hölgy. Hadd segítsek cipelni. Hallom, ma ott voltatok a törzsi tanácson. Mit süketelnek a vénbarmok? Volt valami izgi? Hagyjatok békén, jó? Kérdeztem valamit, kis hölgy. Volt valami izgi? Volt. Legalább az ovit ki kell járnod. Ez nem volt valami kedves. Adj át egy üzenetet az anyádnak. Felejts el az idióta online kaszinó javaslatát. Ehhez neked semmi közöd. Hagyd őt békén. Neki kutyabaja. Hány éves vagy, kicsi? 15. Az a legszebb kor. Mit szólnál, ha ejtőznék egyet a tónál a srácokkal? Megnéznélek fürdőruciban? Megint. Vagy tudod mit? Nem is kell elmennünk a tóhoz. Hagyj! Hé, nyugi haver. Szerintem ez nem volna okos dolog. Ez csak egy kölyök. Mióta vagy ilyen puha tökű? Foglalkozz a saját dolgoddal! Mióta molesztálunk kislányokat, Húzd meg magad! Gurulj tovább, Szeszi, ez nem tartozik rád.
Mostantól minden, amit csináltok, rám tartozik. Te mocskos Gani, ez a város a miénk, a sheriff a markunkban van. Őt ne! Ne bánts! Meg akart védeni. Jól van, haver, elmehetsz. Ezt nem hiszem, Ezt nem hiszem, még kicsinálhatnám. Ezért megfizetsz. Jól vagyok. Köszönöm. Biztos. Hazaviszlek. Jó. Gyere utánunk, menjünk. Vacsorázzon velünk. Anyánk nagyon jól főz. Rég ettem már házikosztot. Főleg ilyen finomat. Köszönöm, amit értünk tett. Rénóval senki sem száll szembe. Túl sok kapcsolata van a városban. Az ilyen emberek ellen ki kell állni és küzdeni kell. Egyesek csak ebből értenek. Rója az utakat a motorján, és mindenkinek segít. Igen. Én csak megyek az orrom után. A többi meg csak jön magától. Nem magányos? Nem. Annyira emlékeztet JJ-re. Ő is mindig segített az embereken. Igen. És tudjuk, hogy végezte. Junior. Ha betöltöm a 18-at, lelépek. Én nem végzem úgy, mint ő. Szégyen és gyalázat, hogy manapság még mindig nem győztük le a gonoszt, ami elvitte. Az ősapáink szabad indiánnak születtek. Nem volt még rezervátum. Sem polgárháború, de még vasút sem. Ma mérgezik a gyermekeinket. Mivel? A fehérek gonosz szellemeivel. Alkohollal, droggal és pénzzel. A kapzsiság gonosz szelleme ölte meg a fiamat. Népünk nemes harcosa volt, és remek fiú. Kajova, szívem, menj el sétálni a vendégünkkel. A desszert kicsit várhat. Na és magának nincs családja? Az én családom, a barátaim és a hitem. És a motorom. Hát, már itt is vannak barátai. Ezek szerint mi is a családja lettünk. Nagyon úgy fest. Higgy el, én megértem. Keres valakit, vagy valamit, amit sosem érhet el. Még van időd elgondolkodni ezen. Ám néha a válasz közelebb van, mint hinnéd. Az apámat én nem ismerhettem. JJ apám helyett apám volt, gondoskodott rólam. Olyan szörnyen hiányzik. Olyan igazságtalan. Az egyik nap még itt van, aztán vége. Ezt nem tudom megérteni. Néha jobb nem bolygatni az olyan kérdéseket, amiket nem érthetünk. Maga könnyen beszél. Bárkit laposra ver, ha akar. Amúgy van barátnője?
Fehér szarvas bölcsember. Sokat látott életében. És magát kedveli. Nem köszönsz el tőle? De igen. Órale, Juan. Cuídate, cuídate. Nos esperamos. Sí. Hola, amigos. ¿Cómo le va? ¿Qué pasa, cabrón? Hoy es tu día de suerte. Tenemos excelente mercancía. ¿Dónde está? Hombre, espera. Aquí está. Policía, no te muevas! No te muevas! Fegyvert a földre, emberek! Azt mondtam, a földre! Gyerünk! Senkinek nem esik baja. Ez az. Alex, hozd ide gyorsan a szajrét! Egyszerre csak egy hajót. Pörgesd fel, nincs időnk. Pakolj be mindent a hajóba. Semmit ne hagyj itt nekik. Ez az. Tüzet az Istenit! Az egyikük elmenekült! Akkor mire vársz még, menj utána? Elkapom, főnök! Bassza meg! Csak nyugi. Hol van, látod? Hol a fenébe van? Elvesztettük! A főnök ezért szétrugja a seggünket. Nézd! Ez meg mi? Erre nincs időnk, gyertek vissza a hajóhoz! Gyertek vissza és húzzunk el innen! Tudni akarom, hogy melyik menekült el. Kiderítjük, főnök. Ki a fene lehet? Ki tud még az üzletről? Fogd ezt meg. Van egy jó hírem, főnök. Micsoda megkönnyebbülés. Ezt találtuk. Nagyon szép. És mi a fene ez? Billy, a sráci, aki 2 rugóval jön nekünk. Ja, persze, Billy. Murphy? Vigyél magaddal pár embert, kapd el azt a narkós mocskot, és intézd el végleg. Világos? Meg lesz, főnök. Tudom is, hol keressem. Helyes. Uram?
És mi történt? Egy kis lumpolás a Black Riverben? Szombat este van. Csatlakozhatok? Csak tessék, üljön le. Ígyunk meg valamit. Nyolc éve vagyok már a hotelben. Utáltam a nagyvárosi életet. Most már hiányzik. Csak összeszedek egy kis pénzt. Keresek egy férjnek valót, és elhúzok innen. Hiányoztál. Igyál valamit, lazíts. Én vettem ezt a ruhát? Nem lehet eleget költeni egy jó nőre. Az biztos. Mit játszunk, főnök? Sima pult? Csíkos vagy teli? Nincs több gyilkosság. Értsd meg, én ebben nem vehetek részt tovább. Szabad? Óvatosabbnak kell lennünk. A módszereid túl durvák. Magunkra vonják a figyelmet. A módszereim? Te csak foglalkozz az üzlettel. A többit megoldom én, oké? A francba elfogyott a lime. Sietek vissza. Kisanyám. Miért nem teszed le a formás kis seggedet ide mellé? Ülj le, nagyfiú, a konyhában van dolgom. Vagy tudod mit? Inkább ülj az ölembe. Adj már! Elnézést, megfogna ezt? Nos, uraim, valami gondjuk van? Igen, te! Megjegyzem, te is tudod, én is. Ha ezt a kaszinót nem tálalom ezüst tálcán, az északiak nagyon morcosak lesznek. És a pénzüket vissza fogják követelni. Világos? Nézd, én... A felső zsebbe. Azt hittem, a tanács minket támogat. Nekünk kellett volna nyernünk. Akkor hogy lehet, hogy mégis JJ családja nyert? Mondtad vagy sem, hogyha a JJ-t eltakarítom az útból, a tanács kénytelen lesz a mi tervünket támogatni, nem ezt mondtad? De igen, ezt mondtam, jól van. Megértettelek. Csak hadd gondoljak ki valamit. Azzal elkéstél. Most már az egész rohadt családot el kell söpörnöm az útból. Pontosan ezekre a módszerekre utaltam. Tudom, de hatásosak. Mindig bejönnek. Középre megy. Kösz, hogy eljött. Nem voltam benne biztos. Hadd mutassak valamit. Nézd csak, ki jött el hozzánk. Remek, a legjobbkor. Szia, apa. Ma különleges vendég érkezett hozzánk. A Bibliáról fog mesélni nekünk. Köszönjetek szépen az új barátunknak. Szia! Hello, srácok. Tudjátok, mi ez? A Biblia! Ezt felteszem, hogy lássam is az igét. Ez úr is! Anélkül nem vicces! Csak nem hordom. Uram, mutasd meg nekem útjaidat. Taníts meg ösvényeidre. Ne idézd fel többé ifjúságom bűneit és tévedéseit. Megbocsát az Úr, és hűséges. Megmutatja az utat a bűnösöknek, az engedelmeseket igazságba vezeti, az alázatosokat megtanítja ösvényeire. A Biblia olyan, mint egy útjelző tábla. Segít, hogy a helyes utat válasszuk. Mama, gyere gyorsan! Siess! Istenem, Billy! Nem akartam. Őszintén. De nincs hova mennem. Vigyük be a házba. Szerencsét, hogy még élsz. Be kell vinnünk a kórházba. Ne, várjunk még egy kicsit.
Fogd ide. Beszállás, gyerekek. Indulj! Tudtam, hogy nagy drogszállítmány érkezik. A folyón hozták. Gondoltam, szerzek belőle egy adagot. Nem tudtam, hogy Reno is ott lesz. Azt meg végképp nem, hogy mindenkit kiír a francba. Az emberei üldöztek az erdőben. A láncom. Elvesztettem a láncomat. Bassza meg! Ők azok! Itt vannak! Maradj bent, bármi is történik. Ez most komoly ügy, Szeszi. És veled nincs semmi bajunk. Egy kölyköt keresünk. Billit. Meglőtték. Úgy hallottuk, errefelé bujkál. Meglopott minket. Meg kell találnunk. Tegyetek feljelentést. Felhívhatjátok a serifet. Ez nem fog menni. És ezt te is tudod. Ez a mi problémánk, és a magunk módján oldjuk meg. Régi módján. Akkor sajnálom. Nem segíthetek. Értem. Valaki itt ostoba módon bajt kever magának, nem igaz? Nézd. A srácok mondták el, hogy a vérző indián itt van a régi táborban. Nyilván már össze is szarta magát párszor. Ha nekem feladatom van, jobb, ha senki nem áll az utamba. Úgyhogy Szeszi, húzz a fenébe és ne pattogj. Különben... Na, melyiket választott, csuhás? Azt ajánlom, könyörögj az úrhoz bocsánatért. De még azelőtt, hogy ezzel a térdemmel betöröm az orrodat. És tudod mit? Mit? A világon semmit nem tehetsz ellene. Elmész te a... Nem is tudod használni. Lehet ezt így is használni. Jó van, nyugi, megértettük. Nem akarunk bajt. Le a gatyákkal! Ne szórakozz már! Mit mondtam? Le a gatyát! Ez nem igaz. Te is mozogjatok! Nem már! Ne csináld! Takarodjatok! Ezt nem úszod meg. Kölyköken állunk, basszuk. Mi van? Szemét, ezt még megbánod. Vigye őket biztonságos helyre. Ne aggódjon. Azt a helyet még Reno sem ismeri. Őseink megjövendölték, hogy jön egy ember északról, akit a gonosz űz.
Vigyázzon magára. Imádkozom önért. Itt a búcsú ideje. Többé nem látom viszont, bárhogy legyen is. Néha talán jobb is ez így. Indulás! Döntened kell. Segítünk neked, de aztán elmész az orvoshoz, és tanúskodsz Reno ellen. Ha nem teszed, mehetsz Isten hírével, és egyezkedj Renoval. Jól van. Megegyeztünk. Megteszem. Különben halott ember vagyok. Sheriff, most elcsíptük Renót. Tegnap meglőtték Billit. Na és akkor? Menjen és tartóztassa le. Billy nem a legszavahihetőbb tanú. Billy szemtanúja volt a gyilkosságoknak. Na mi újság, emberek? Hallom, összedugták a fejüket? Ha tudom, sastollat tűzök a kalapomra. Már betegszállítást is vállalnak? Mit akarsz, Reno? Ha már ilyen kedvesen rákérdeztél, néhány emberem fontolgatja, hogy feljelentse az urat súlyos testi sértésért. Én pedig rongálásért perlem be, mert tönkretette 2 kocsimat a régi tábornál, beszéltem is egy bíróval. Önvédelem volt. A jóistenre a tanúm. Beszéljük ezt meg, csak mi. Ígyunk meg valamit a báromban, és beszéljük át. Jól van. Miért is ne? Helyes, kövessen. Maguknak meg szép napot. Csak nyugi, semmi gáz. Elbeszélgetek a barátommal. Hát, ha megegyezünk. Adj egy sört. Neki meg, amit csak kér. Gracias. Tekilát tisztán. Se lime, se só. A helyzet a következő. Magasról szarok rá, hogy ki maga és honnan jött, és rohadtul nem izgat, mit keres itt. 3 lehetősége van. Az első, hogy most rögtön kinyírom, és ezzel vége. A második, hogy kisétál a bárból, felpattan a vasparipára és elkotródik. Nem néz vissza, elmegy és vissza se jön. A harmadik, és talán ez a legizgalmasabb, hogy nekem fog dolgozni. Elkerít egy ilyen ember a maga adottságaival, és hogy is mondtad, Gomez, túlvilági kapcsolataival. A hírnevemnek is jót tenne. Na, mit szól? Először is. A hírneve rossz, és ezzel nincs mit tenni. Dolgozhat önnek bárki. Másodszor? Rühellem azt, aki visszaél a pénzével és a hatalmával. És harmadszor? Nem bírom a képét. Akkor ezt nennek veszem.
kösz a tekilát. Nem mondtam, hogy elmehetsz. Nem hallod? Nem, várj! Eljött az utolsó ítélet napja. Állj! Azt mondtam, megállsz, te mocsok! Nekem nem fordíthatsz hátat! Tedd le a fegyvert! Elég volt! Most szépen leteszed a fegyvert. Mit képzelsz magadról, sheriff? Tedd le a pisztolyt, vagy én szedlek le téged. Majd leverjük a kis indián fiún. Vissza a bárba. Mozgás. Ez nagy butaság volt, haver. Reno most már rám is vadászni fog. Igen. Meg kell találni a tanút, mielőtt Reno találja meg. Rendben, sheriff. Tudtam, hogy visszajössz. Ezzel a puskával lőttek meg. És van számodra más is. Ellenségeid meghátráltak. Elestek és eltűntek színed előtt. Murphy? Nem zavartam meg semmit? Telefonáltál már? Igen, telefonáltam, főnök, és estére itt lesznek. Jól van, örülök. Rohadtul ideje volt már. Rég meg kellett volna lépnem. Bogárkám, édesem, üzleti tárgyalásunk van. Itt sem vagyok. Kifelé! Seggfej. Szóval, északi barátaink mit mondtak?
Kösz, hogy jöttél, társam. Jó, hogy itt vagytok. Tetszik a csapat. Látom, még megvannak az ikrek, semmit sem változtak. Nélkülük el sem indulok. Gondolom éjszakon jól megy az üzlet, minden baba. Nem nekem van gondom. Amúgy csak a szokásos. Ülünk, kefélünk. Ez egy kemény üzlet. Másképp nem is lehet. Az biztos. Az a gondom, hogy van egy szemtanú. Egy Billy nevű indián kölyök. Végignézte, ahogy lenyúljuk a drogdílereket. Ha csak ennyi volna, nem hívlak, egyedül is elintézném, de az ügy egyre csúnyább. Elkapkodtuk, az egyik díler ránk lőtt, mi meg kinyírtuk az egész bandát. Szóval elkúrtad? Gyilkosság nem volt a tervben. A mexikóiak bosszút fognak állni, és azok nem kispályáznak. Lenyúltad őket, kinyírtad valamelyik Juan tesóját. Mégis mit hittél? Megvan még a szajré? Meg, persze. Megmondom, mi lesz. Rákenjük a kölyökre. Legyen nála a pénz és a drog. A serif úgy találja meg. Holta, mellette a szajréval. Jó, marha jó ötlet. Azt gondolod, Réna? Azt. Mégis annyira feszültnek tűnsz. Tudnom kéne még valamiről? Pár nappal ezelőtt egy öreg fiú jelent meg egy fura külsejű motoron. Laposra veri az embereimet, szétlövi a báromat. Csak a baj van vele a hét minden napján. Magas behemót állat. Katonai kiképzést kaphatott. És most jön a legfurcsább. Bárhová megy, van nála egy biblia. Várj csak. Azt mondtad, egy biblia? Nem egyszerűen csak egy vastag könyv. Biblia, az biztos. Az embereim szerint fel is olvas belőle. Egy idősebb, magas fickó. A haja szőke. Igen. Igen, ő az pontosan. Én ismertem egy ilyen fickót, de az meghalt. Meghalt? Rábasztál, él és virul, és szétrúgja a seggemet. Én basztam rá? Ha? Én basztam rá? Amennyire látom, Réno, kettőnk közül itt csak te vagy szarban. A dílerek hullák, az üzlet bedöglött, egy szemtanú viszont szabadon rohangál, és a habatortán, hogy a kaszinóból semmi sem lesz. Szép a kéró, Réno. Ha kinyírnak, ide költözöm. Emeljétek már fel a seggeteket! A Black Riverbe megyünk! Remélem, a gyerekek jól vannak.
Jó kezekben vannak. Fehér szarvas bölcsember. Maga az apjukra emlékeztet. Valahányszor a gyerekekre nézek, ő jut eszembe. Rágondolok. És arra, hogy mennyire hiányzik nekik. Valóban. Megölték egy motoros banda. Nancy. Talán valami jó is kisül abból, hogy itt vagyok. Csak ne feledje. Jól használja ki. Nem várhatna reggelig? Ne menjen el. Ez egy rémálom. Te biztos Billy vagy? Csak te lehetsz olyan hülye, hogy ráülsz a motoromra. Én Billy vagyok. Te meg ki a fasz vagy? Nézd meg, hosszú hajú ráült Jarv motorját, tudod? A nevem Jarv. Vicces egy neved van. Jarv. A történet még viccesebb. A szüleim kibaszott alkoholisták voltak. Az egyetlen és utolsó, amit anyámtól kaptam, ez a vicces név. Nem is untatlak a részletekkel. Anyám ott van a kórházban, a műtőasztalon. És egyszer csak kipottyanok belőle én. A nővér megkérdi tőle, hogy mi legyen a nevem. Azt akarta mondani, hogy Jeff. De olyan tajtrészeg volt, és az öregem úgy beverte a képét, hogy csak azt tudta mondani Jarv. Pár perc múlva meg is halt. Mondhatjuk, hogy már akkor rábasztam, ha? Tessék, szippancs egyet, jobb lesz tőle. Én nem drogozom, Billy. Az nagyon veszélyes. Keresel valamit. Ne! Kérlek, ne! Ha a tegnap éjjelről van szó, ígérem, nem beszélek. Senkinek sem mondom el, kérlek. Hadd beszéljek Rénóval, könyörgök, ne! A mocskos részbőrűek sosem tanulnak. Ez a fehér ember világa. Csak ne olyan gyorsan. Úgy hallom, egy motoros szállt meg itt. Magas fickó, szőke, és a Bibliát bújja. Kap be! Inkább megbaszom. Na ide figyelj, te olcsó kis ribanc. Szeretnéd kettesben folytatni a csevegést? Én nem vagyok ribanc! Minden kúró ezt mondja. Hé, mi folyik itt? Hé, kezeket fel és a falhoz! Valami gond van, uram? Azt mondtam, hogy kezeket fel!
Elnézést, de nem hallottam jól. Boom! Kajova! Gyere vissza, nem hallod? Nem! Segítenem kell neki! Itt van! Mégis hova akar menni? Billy az éjjel... Igen, tudom. Meghalt. Ahogy a két helyettesem is. Nem engedhetem oda. Rendben, serif. De ez esetben talán kivételt tehetek. A város túl végében vannak, a banknál. Köszönöm, Dan. Dugd vissza a füldugót és szólj nekik. Rendben, indulok. Gyere! Erre jön! Már jön! Hé, főnök! Ott van! Ti arra mentek, ti pedig arra! A jóisten sem mentheti ki a szent embert ebből a rohadt városból. Forigégetem a várost, ha kell.
Nyírjátok már ki ezt a rohadékot! Mozgás! Ti meg mire vártok? Nyomás! Az Istenit! Fogalma sincs arról, hogy milyen nehéz jó embereket találni. A szent embered mostanra halott. És te is. Azt mondtam, ne mozdulj. Ne! Hol vagy? A többiek? Mind halottak. Mind? Nagyon úgy tűntek. Ha nem halottak, hát jó színlelték. Ez lehetetlen. Te nem lehetsz. De én vagyok. Rendben, értesítem a megyeieket. Jó? Mind megvan. A drog és a pénz is. A bíró unokatesód ebből már nem húz ki. Rohagy meg.
Magyar hangok: Jakab Csaba, Szabó Sipos Barnabás, Madarász Éva, Tóth Zoltán, Király Attila, Velker Gábor, Dózsa Zoltán, Forgács Gábor, Szabó Zsejke, Molnár Levente, Simorjai Emese. Magyar szöveg: Sulc Ádám, hangmérnök: Illés Gergely, vágó: Majoros Eszter, gyártásvezető: Gelencsér Adrien, szinkronrendező: Tabák Kata. A szinkront a Forum Home Entertainment Hungary megbízásából a Mafilm Audio Kft. Készítette.